Dokumentumfilmet kezdjük. Azt tévedtem le az este. Méghozzá tökömmel. Kutyáetetés című dokumentumfilmet látjuk, kutyának száraz kenyeret kell enniük. Csak a tököm érezte. Látni nem láttam. Mackoló csalódottan néz, hogy most mi van. Összevertem itt a tikita. Ginának is száraz kenyeret kell ennie, Buk simán viszi a magáét. Látok le is jó. Milyen férjed van, tökös rác. Még éjszaka is használja a tökit. Námon mondtál neki. Hát a kicsi lámpás az este, hogy kerestem a szemüveg. Kicsi Szuzikában aludtam. Itt a szomszéd. De kiláttam a zsemlét, még ilyen. Most ettem volna pizzát is, nem kell. Nem. Tudod, te milyen bolondság volt ez a karéter. Jókat kihúztunk így, că más kell pe care îl băteam, azt tuti. Jó, Ovi, drogkefével mosod a fogad? Jó van. Încă mă dicerit Petra, mă zic că te-a bal meg. Ovi!